Telenor Mobil Weekend alkalmával megcsodálhattuk a Nokia új szerzeményét, a Lumia 800-as modellt, amin már az új Windows 7-es operációs rendszer fut. A telefon nagyon jól kézre áll, nagyon szépen masszív, tényleg egy igazi, elegáns, okos telefonról van szó. A gombok nem fizikailag, hanem érintő gombokról van szó. A kijelző felülete tükröződő, és természetesen mindenben követi a Windows operációs rendszer által előírt hardware specifikációt. Könnyen kezelhető, nagyon gyors telefonról van szó, itt is láthatjuk a VP7 Metro felületét, ami tényleg egy eléggé letisztult, könnyen kezelhető, funkciókban gazdag indulóképernyő. Főleg ingyencebbeknek ajánlható, tehát azoknak az üzletembereknek, akik szeretnének egy könnyen használható, de mégis nagyon jó, funkcióban gazdag okostelefont vásárolni.